Oké, Gulman 2. Essünk túl rajta. Na nézzük ismét, mit ír a holnap. Gulman 2, a varázskristályok misztériuma. Ó, impresszív indie TPS, ami kitör a sztereotípiákból. Jézusom, ne! Nyomozós kalandtörténet árkád lövöldözős részekkel kombinálva. Gyönyörű grafika, szuper minőség, az előző játékhoz képes. Beszarok, milyen őszinte. Új karakterek több mint 10, régi és új fejlesztett fegyverek, 5 új és óriási pálya teljesen más karakterekkel és dekorációval, új animációk, még több animáció, akrobatikus ugrások, szaltók, hát ezek voltak már, új effektek, hó, eső, vihar, víz, hát majdnem mind ugyanaz. Fedez fel az izgalmas fizikát, ronybaba fizika és robbanások, Jézusom, több mint 100 új hang és mondat profik által felmondva, hát igen, a Gulman 1-ben nem a hang volt a legerősebb pont, új zene és sztereó effektek. Ó, és ez itt micsoda? Ó, na igen, az ok, ami miatt a második részben nem a minigames részen belül lesz bemutatva, az az, hogy ezért pénzt, még egyszer munkával megkereshető valódi evilági pénzt mernek kérni. $1.99, ez kb. Pont $1 és 99 centtel több, mint amennyit ér, de nehezen múljon, $2 elbasztam erre, majd Borison behajtom. Alapból a demo verziót ingyen le lehet tölteni, de abban csak az első pálya van benne, az pedig nem elég. Na, nézzük ezt a szart. Na ez a menü, ez nem is olyan rossz. Van egy kis flash játék feelingje azért, de egész jó. A készítők itt már felvállalták az arcukat, hogy örülnek. Fú, te Dimitri, te! Mit tettél velem, te kis? Fú, bocsánat, nem szabad kiakadjak, ez a célja végeredményben. És egyébként angolul van a menü, én már ennek is nagyon tudok örülni. Nos, az első pálya a Párizsi Louvre Múzeumban játszódik, jó kis képregény van átvezetők helyett, tényleg nem is olyan rossz. Szóval Gulman atlétatrikóban festeget, de kap egy hívást, hogy éppen kirabolják a múzeumot, úgyhogy felkapja kedvenc undorító zakóját és helikopterről a tetőre ejtőernyőzik. Na és itt is vagyunk, de szokatlan, hogy nem rángatódzik a feje és esik az eső, de nem is akár, hogy ilyen szakaszosan vagy rétegesen, elég fura. Itt már tudunk boxolni, meg karatézni. Hogy tiszta Dragon Blade feeling, nézzük meg, hogy mennyit ér. Micsoda szaltó. De itt legalább nem okoz csalódást a játék. Közelharccal lehetett... Ja, ki lehet nyírni az ellenfeleket. Tök jó ez is. Fura egyébként, hogy csak akkor van célkereszt, amikor elkezdünk lőni, és az első fegyverünk a pisztol GG, hát GGVP. Nehéz átadni, de ez a játéktörténelem egyik legzavaróbb esőeffektje. Néha totál elvesztettem, hogy amúgy hol is vagyok emiatt. Na még egy szaltó, itt aztán találunk egy zseblámpát, ami működik kétségtelenül. Itt egy ajtó, hát sok ajtónyitásra el tudtam képzelni ide, de pont ezt nem. És benne is esik az eső, mi a franc? Jaj, találd már el fél méterről a komát. Ezek is spagetti gangsterek, micsoda performance! Aztán itt van a művész úr, megint, te rohadék. Van új gránátunk is, ami néha igen hasznos, de néha meg totál fos. Ez az, pörög, forog, hát ez nagyon rossz. Jaj, mi a franc akar ez lenni? Mit lehet itt felvenni? Ez van, kis krumpli főzelék hússal, Wolf 3D óta a legjobb medikit. Egy szarul bepozícionált ajtó, és még egy, de milyen ajtó, mit akar ez? Hoppá, intelligencia gyanúja az ellenfeleknél, elbújt. Aztán egy sötét szobában találunk egy levelet, de ezt hogyan kell felvenni? Azt mondja, hogy kell hozzá egy zseblámpa. Na így már felvehető, de ez nagyon amatőr. Új feladatunk megkeresni a titkos labort, és még rendesen el is olvashatjuk a levelet, nagyszerű. Itt valami létráról ír benne valaki, itt pont van egy létre, azt mondja, nyom meg az ugrást. Na, hogy akar működni ez? Megint lebegek, Jézusom! És teleport, jól láttam, teleport. Ja, hogy így oldották meg, hogy teleport és lekerülsz, vagy fel. De amatőr. Na itt egy raktár, mit takarodj már az arcomból, ilyen néger Daryl Dixon. Pörgő fején, ördögűző, távozz sátán. Aztán itt a második levél, what? Ennél diszkrétebben nem is teremhettek volna be az ellenfelek. A levél azt mondja, hogy a múzeum a felhőkarcoló alján van, használd a festőállványokat a lejutáshoz, és a múzeumban épp Sviatoszláv Guljev kiállítás van. Jaj, de szerény, de szerény!
És amúgy adott egy medikitet, ami 50 HP-t visszatölt. Mi van ezzel a játékkal? Viszont régi hiba sose rossz, átlövök az ellenfelen, hihetetlen, nem is akar támadni. Elengednél azért, hogy... Az anyára, hú, te kis cseles kis rohadék. Amúgy néha főleg új objektíváknál újra teremnek adott ellenfelek, ami egyrészt igen zavaró, másrészt baromi hasznos. Ugyanis itt a pénz megint csak jelen van, és ez igencsak fontos dolog. Minden megölt ellenfél $50 ad, és $1000 kapunk egy continue-t, úgyhogy ha 20 ellenfelet megölsz, egyszer nyugodtan meghalhatsz, amúgy meg mész vissza a főmenübe. Emellett néha kapunk egy gránátot, néha meg nem. Szóval itt vannak ezek a festőállványok, tudja, hogy erre gondoltak? Igen, baszki, ezek nem viccelnek. Oké, és próbáljuk meg. Basszus, alig maradt életerőm. Na, el kellene most ez a medikit. Baszki, épp hogy túléltem. És amúgy feltűnhet, hogy újra töltődik az életerőnk, de erről egy kicsit később. Most inkább elvesztek egy életet. Egy visszaszámolás, elvesztek $1000. De kaptam megint egy medikitet. Tényleg mi van ezzel a játékkal? Tök bőkezű. Na de nagy nehezen harmadjára csak leértem. Itt már kék pizsamás őrök vannak. Nagyon menő sivatagi sirály pisztolyokkal. Amúgy a pisztolyok között csak annyi a különbség, hogy mindegyik egyre gyorsabban lő, meg jó, másképp néznek ki, de az mindegy. Szóval itt a Gulyiev kiállítás, jaj, már megint te. Egy elég lelakott részben kell kutakodnunk, és hát ezek a srácok már nem szarakodnak, automata fegyverük van. Na de neztek gránát. Double kill, jól hallottam? Double kill. Takarodj bár a pörgő fejeddel megint. De van automata fegyverünk, és ez nem AK, hanem OK-47. Jó, kérlek. Aztán az új levél átküld a totál másik végére a múzeumnak, és kell nekünk hígító. Minek az? Várom, takarodjál te is innen. Főső mozgáskultúráját még nem nagyon ecseteltem, értitek, festmények, meg ecsetelés. Szóval szerintem önmagáért beszélnek az animációk. Itt a biztonsági szobában találunk valami dezodort, a játék szerint hígító. Menj már innen! Amit itt kell használni a szobornál. És már megint lelifteznek ezek a mafiózók. Ez szerint valami robot belsejében lesz az első kristály, amit meg kell szereznünk, de ez kurvára nem egyszerű, mert elég sokan vannak az udvaron, és lassan kevesebb HP-n van, mint fülem. De hé, 2 HP-n van, és meghaltam? Mi ez, becslés, vagy ilyen előrelátás? Az anyád úristenit. Megint leugrálni ezeken. Oké, hogy ad medikitet mindig, de miért nem lehetett már lentre tenni a checkpointot? Mit akarok? Én örüljek, hogy egyáltalán van checkpoint meg medikit. Hogy is volt ez, drága barátaim? Neztek itt egy gránát. Wow. Micsoda? Sztereotípia törő. Wow, ez olyan, mint a Tractor Master. Na de itt a robot, ez a robot zsaru. Murphy. Te vagy az Murphy. Jó, és visszatértek megint ezek a kék bogyók. Ez a robot meg baromi jól bírja a töltényeket. Na de lassan csak megdöglik. Na azért. És fölvetjük a fegyverét, ami egy plazmavető, ami felgyújtja a fickókat. Azt, ez mennyire jó már. Most tényleg megdicsértem a játékot? Azt hiszem tényleg kezdek megőrülni. Na itt ez a régi telefonfülke és kicsit kisebb méretben. Hál' Istennek itt már nem is lehet használni. A pálya végén meg megint kapunk egy képregényt és egy feliratot, hogy szép munka és kilépés. Valaki szégyenlős, nem akarja, hogy játsszak vele. Na emberek, ez csak az első pálya, az 1/5 volt az egész játéknak. Tök fura, hogy még nem remek semmi, és nem üvöltöztem nagyon. Mi lesz itt még? Tudom, hogy nincs sok időnk, de én most ledőlök egy kicsit. Inkább rápihennék a következő részekre.